Az út és az időjárás sokkal jobb, mint amire számítottunk, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy végül nem mázik be az autó, és nem esik bele az eső, nem lett az a nagy felhős idő, amit mondtak. Ugyan az első gyorson még víz volt, gyorsabbak voltunk a kategóriatársakhoz képest, úgy fest, de azért mégiscsak jó az ilyen száraz úton menni. Az erdőben azért még elég sok helyen van sár, kihordás, falevél, úgyhogy szerintem maradnak ezek a intermédia gumik, vagyis esőgumik inkább. Érzésre az első az nagyon lassú volt, ugyanakkor mégis a többiekhez képest az sikerült jobban. Akkor Bencéknek, Bartók Bencéknek sikerült adnunk talán 2 másodpercet, most abból kaptunk vissza másfelet, ha jól láttam. Gellin Robiék pedig előttünk voltak az első gyors után, ők még most a másodikon nem értek be, úgyhogy várjuk, hogy mi lesz a folytatás. Jó csata ígérkezik, úgy látom. Az lenne a jó, hogyha vizes lenne az út, de nem esne az eső. Nekem azt tetszik a legjobban, és akkor nem párásodik az üveg, és az út meg nekünk kedvez. Mindenekelőtt nagyon jól éreztük magunkat, változatos verseny volt, így a reggeli eső után. Nagyon tetszett, hogy elkezdett száradni, esőgumival mentünk a szárazon, aztán a végére fel kellett rakni a száraz gumit, és ez is bizonyult a legjobbnak ez a választás, mert érzésre ez a kör volt a legjobb. A kategóriatársaink idejét még nem látjuk, de talán egy 3. hely sikerült a nap végén az M4-es kategóriában, és szerintem a BMW kupában is. Nehéz volt a reggel. Számomra is, és a pályán is. Úgyhogy nem volt a reggeli pálya sem annyira rossz, mint ahogy számítottam rá. Nem csúszott annyira, lehetett volna ott is bátrabban menni. Viszont az eredmény így is ott voltak a többiekhez képest a legjobbak, és a szárazon pedig veszítettünk az előnyünkből. De hát ez így alakult, így a jó, hogyha tudunk csatázni a többiekkel. Sár egy kicsit, mint látható a ruhámon, az megviselő volt reggel, de amúgy nagyon jó verseny volt. Szerencsére kisütött a nap, én ezt jobban szeretem, ugye elsőben már mentünk itt 23-ba, azért az jobb, amikor száraz. Teljesen rendben volt, mindig tudtunk javítani, ez a legnagyobb öröm benne. Meg jól éreztük magunkat, nagyon jó a társaság, minden nagyon jó volt. Nagyon erős a mezőny, ugye, úgyhogy szerintem tökéletes. Még ugye nem tudjuk pontosan, mert ugye nem jött le mindenki, de én boldog vagyok.